egyszer egy szép nyári napon künn a mezőn találkozott egy mezei nyúl egy sündisznóval. A mezei nyúl bosszantani kezdte a sündisznót. Azt mondja neki: de sündisznó, ezekkel a horgos lábakkal hogy mersz te megindulni? Hogy is tudsz te menni? A sündisznó visszavágott szóval: én ezekkel a horgas lábaimmal jobban futok, mint azokkal az egyenesekkel. Azt mondja a nyúl: én azt nem hiszem. Na, nem hiszed, akkor fogadjuk le. Csináltak egy nagy fogadást ketten. Mikor kész volt, azt kérdi a nyúl a sündisznótól: na, mikor futunk? Azt mondja a sündisznó: holnap reggel, mikor a 8 órás vonat megy. Azt mondja a nyúl: miért nem most? Azért, mert haza kell mennem, hogy egyek. Holnap reggel 8 órakor ebbe a pontos helybe legyünk mind a ketten. Na, a sündisznó hazament. Hát, elmesélte a feleségének, ami történt. Nite, én fogadtam a nyúllal, hogy én jobban tudok futni, mint ő. Azt mondja a felesége neki: ne szamárkodj, hát hogy tudnál te jobban futni, mint a nyúl? Csak hagyd el, majd kiokoskodjuk. Másnap reggel felkeltek, megreggeliztek, és kimentek a mezőre. De a földnek nem arra végére mentek, ahol kellett, hogy találkozzanak a nyúllal, hanem a másik végére. Ott a feleségét beállította az egyik barázdába. Azt mondja neki: amikor a nyúl a másik barázdába ideér, akkor te jó előre kiállts, én már itt vagyok. A sündisznó elment a földnek a másik végére, és ott találkozott a nyúllal. Szervusz, nyúlkoma! Szervusz, sündisznókoma! Eljöttél? Eljöttem. Na hát, futunk? Futunk. Na de hogy futunk, hogy jobb legyen? Azt mondja a sündisznó: én futok az egyik barázdában, de a másikban, hogy ne akadályozzuk egymást a futásban. Helyes? Jól van. A nyúl megállott az egyik barázdában, a sündisznó a másikban. Akkor a sündisznó azt mondta a nyúlnak: én számolok 1, 2, 3-at, mikor a 3-at mondom, elrugaszkodom. És a sündisznó olvasott: 1, 2, 3. Akkor mind a ketten nekirugaszkodtak. De a sündisznó csak 2-t ugrott, és lebújt a barázdában. De a másik sündisznó ott volt a másik végében a földnek, és mikor a nyúl odaérkezett, akkor rákiáltott: én már itt vagyok. Akkor azt mondja a nyúl: nem volt jó, még egyszer futunk. Akkor visszafordultak, és kezdtek visszafelé futni. De az a sündisznó is csak 2-t ugrott, és lebújt. A nyúl tőle telhetőleg futott, úgy, hogy annál jobban nem futott még soha. Mikor a föld végére érkezett, a másik sündisznó azt mondta: én már itt vagyok. Nincs jól. Még egyszer futunk. Visszafelé is megfutamodta. A sündisznó lebújt, a nyúl futott tőle telhetőleg. Mikor oda érkezett a másik végére a földnek, a másik sündisznó azt mondja: én már itt vagyok. Nincs jól, azt mondja a nyúl. Mi még egyszer futunk. De a nagy futásban megreszketősült a nyúl lába, és a föld közepénél elesett. Nem bírt tovább menni. A sündisznók pedig lekacagták a nyulat.
övék volt a nyereség, hazamentek nagy kacagva, s máig is élnek, ha a kacagástól meg nem haltak.